Na, sziasztok, sások! Lejöttem a Csöves játszótérre. Itt van. Amivel a falun élek, ez így csak egy ilyen falusi megoldás. Körbe mutatom, mint egy vlog lenne. Nézzétek! Itt egy ilyen dibikóka. Nyomom mehetünk el. Hopp, és még jobb tudnak, mindegy. Gyertek! Ebből a fele az enyém. Hello? Mivel a falun élek, ezért jó kicsit falusi kosárpalánk. Na mindegy. Szedjétek már ezzel a kilopott autóból. Oké? Megvan. Menjünk tovább. Itt egy motor. Mi a fenne történik ezzel a motorral? Bármint, hogy nem azért, de hogy... What? Na mindegy. Baj. Itt vagyok. Jaj, ne! Jaj. Hoppá. Na mindegy. Fölkelek. És akkor megmutatom a csöves autómat. Gyertek. Itt az autó. Kicsit rohadt az ülés, na mindegy. Megoldjuk. Ráülök azért. Erre. Hogy is szoktak a burgerek, várjál. Ide szokták így rakni. Azban nincsen tartom. Itt a pedál. Megfogom, és akkor váltok egyet. Jó hangja. Na jó van. Sziasztok!